Sziasztok, Zoli vagyok, ez az Összeraklak következő része. Habár nem a Kuat hajógyárban, de elkészült végre a csillagromboló, úgyhogy meg is nézhetjük közelebbről. Tartsatok velem! Láthatjátok, hogy egy igencsak impozáns készletről van szó. Durván olyan 46 centi hosszúságú, olyan 26 centi széles, és 18-20 centi magas lehet, tehát egyáltalán nem kicsi. Ugye ez egy resurgent osztályú csillagromboló, ez már a Sequel érához tartozik, az első rendnek a csillagrombolója, amit a Kuat művekben gyártottak, ezért is utaltam erre konkrétan az intróban. Egy kis érdekesség, hogy a birodalmi osztályú csillagrombolókhoz képest, ugye ezek szerepeltek a régi trilógiában, ezek hatalmasok voltak, pontosabban hatalmasok a valóságban, hogyha ilyet lehet mondani, ugyanis 3 kilométer hosszúságúak, egy birodalmi csillagromboló 1,5 kilométeres. Nos, ennek a csillagrombolónak 1,5 kilométer a szárnyfesztávja igazából, tehát ebből is látszik, hogy brutális a mérete. Hát pontosabban brutális a mérete a valóságban. Hát hülyeség ezt mondani, hogy valóságban, a Star Wars univerzumban. Nagyon-nagyon szép a modell, nagyon letisztult, tök jól mutat minden egyes része, majdnem tökéletes, majd elmondom, hogy igazából mi az egyetlen problémám vele. Jók az arányok, tök jó ez a lapos kialakítás. Szerintem az elemzését azt kezdjük az állványtól, ami igencsak stabil, de láthatjátok, hogy ha rákerül már az egész csillagromboló, akkor azért képes megmozgatni, úgyhogy azért nagyon-nagyon lögdösni nem ajánlatos, de azért tartja szépen. Ugye az állványnak az elején kapunk egy kis plakettet, egy kis táblát, amin szerepel a Stars felirat, valamint egy csodálatos Terminator Resurrection Star Destroyer felirat. Hát ugyebár nem licenszelt készlet, ezekkel együtt járnak ezek a hülye keverések, én nem tudok erre mást mondani. Hát furán néz ki, felragasztottam, de ne is beszéljünk róla. Egyébként az állvány ezzel a fekete színnel, a szürke oldalborítással szerintem tök jól néz ki, és mint mondtam, egész stabil is. A csillagrombolót szerintem kezdjük az elején, mert hát hol máshol kezdenénk. Tök jó az eleje, egy picit nyitottabb a két oldala, és olyan a kialakítása, minthogyha egy faltörő kos lenne, minthogyha egy szigony nyúlna ki belőle. Nekem ez picit a hajók, a tengeri hajók orrészének kialakítására emlékeztet. A hajónak a teste, ahogy mondtam, szépen egybe van, hát icipici rések vannak itt az elemek között, de az egyáltalán nem zavaró. Itt középen húzódik a két felső borítórész között egy árok, és itt a tetején figyel egy jó nagy ágyú, ami szépen meg tudja küldeni a támadóknak az arcát. És hogyha tovább megyünk a tetejére, ugye itt helyezkedik el a parancsnoki híd, ami jóval laposabb, mint a birodalmi csillagrombolóknál megszokhattuk. Ugye az egy kiemelkedő, szinte T-alakú építmény. Tanultak a múlt hibáiból, ugyanis láthattuk a filmekben is, hogy volt olyan csillagromboló, amit úgy pusztítottak el, hogy egyszerűen kamikaze módra belerepültek a parancsnoki hídba, ezért lett ez egy jóval laposabb, belesüllyesztett konstrukció. Sőt, a hajónak a belsejébe építettek egy másodlagos hidat is, ahol volt egy olyan legénység, aki azonnal át tudta venni a hajó irányítását, hogyha az itt lévők esetleg meghalnak. Viszont ebbe a készletbe ez nem kapott helyet. A belseje az nagyrészt üreges, csak a tartó vászszerkezete kapott helyet benne. A hídon is sok kis apró részletet helyeztek el, van kommunikációs antenna, hát mindenfajta kis aprócska elemből egy-egy kis részlet. Nekem összességében tökre tetszik ez a rész is, meg az egész felső hajótestnek ez a lépcsőzetes elrendezése szerintem nagyon-nagyon jól mutat. Itt két oldalt található két rés, ilyen árokszerű rés, és hatalmas meglepetésemre helyet kapott a készletben játszható funkció. Kellett a felső panelek aljára egy ilyen kis technikszerű konstrukciót felcuppantani, és van itt két kis fogaskerék, és hogyha ezeket forgatom, akkor hoppá, szépen előbukkan egy egész turbolézer sor. Ez mindkét oldalon működik. Hát ez egy nagyon jó kis extra,
ez egy hatalmas pluszpont jár érte. Nekem nagyon tetszik. Egyébként az egész csillagrombolónak ilyen nyílhegyszerű az alakja, tehát hogyha szemből is ránéztek, teljesen úgy néz ki, mint hogyha egy nyílhegye lenne. Nekem nagyon-nagyon tetszik a dizájnja. Sokszor mondtam, hogy nagyon tetszik, de lehet, hogy még el fogom egy-kétszer mondani. Kicsit átfordítom a másik oldalra. Láthatjátok, hogy a két oldalsó rész az szintén nyitott egy picit, a felső és az alsó hajótest között van egy rés, és még arra is figyeltek, hogy itt is legyenek részletek. Különféle ágyúk, egyéb kis, díszítő elemek, inkább ilyen hajótest borító elemek is kaptak helyet rajta, valamint egy picit láthatjuk, hogy hogyan épül fel az alsó panelnek a belseje. Itt a híd két oldalán, az árkok mögött ilyen pici kerek elemekből kellett többet elhelyezni. Tök jól néz ki, olyan igazából, mint hogyha egy kicsit rücskös, szemölcsös lenne a felület, de ez is tök jól mutat. És elérkeztünk a csillagromboló azon részéhez, ami nekem a leges-leges legjobban tetszik, mégpedig a hátsó ionhajtómű részleg. Hát most nézzétek meg! Szerintem brutálisan jó ezekkel a kék részekkel. Annyi, hogy ezek a belső kék elemek, ezek könnyen elmozdulnak. Láthatjátok, hogy alig érek hozzájuk, és már is helyet változtatnak, billegnek, de nagyon-nagyon jól néz ki. Ugye van 3 hatalmas hajtómű, és több kék kicsi, és ez a két felső kis kék fogaskerekes elem, az felel a turbolézereknek az elővarázsolásáért. De ezzel a résszel nem tudok betelni, iszonyat részletes, nagyon sok kis apró részlet található rajta, nekem iszonyatosan tetszik, tényleg csak ismételni tudom magamat. Ez igazán az, ami megragadja az embernek a tekintetét. De jöjjön a fekete leves, el is jutottunk a készlet szerintem legnagyobb hibájához, bár már lehet nektek is feltűnt. Van 22 elem rajta, wedge elem, tehát ilyen burkolati perem elem, aminek picit más a színe. Tehát ezeknek haloványan, de erősebb szürke színe van. Nem olyan világos, mint a többi elem, ami az egész hajót építi fel, sötétebb. Most nem tudom, hogy ennek az oka esetleg, hogy a Gobrix ilyen elemeket nem gyárt ilyen színben, és máshonnan kellett beszerezni. Hát minden esetre egy icipicit számomra azért zavaró, hogy ezek az elemek máshogy néznek ki. Ugye felől van belőle 1, 2, 3, 4, 5, meg itt is 5. 10, meg alul is kapott helyet, hát azok szerencsére nem annyira zavaróak, mert nem látjuk őket. Valamint ezeknél a nagy, szabályos, négyzet alakú elemeknél is van egy picike fehér pötty a közepén, ami látható. Hát ez is felül összvisz 2 helyen van, de az is azért egy icipicikét zavaró szerintem. Ugye a leghíresebb Resurgent osztályú csillagromboló a Sequel érában a Finalizer, ami Hux tábornoknak a zászlós hajója volt. Annak nem pont így nézett ki, főleg az orr része, de azért nagyon sok hasonlóságot lehet felfedezni benne. A brikkeknek, mint ahogy a Gobrix-es elemeknél megszokhattuk, nagyon-nagyon jó volt a minősége. Talán az eddigi legjobb minőségű elemek voltak, amikkel én eddig dolgoztam. Szinte maguktól összepattantak, nem hiányzott egy darab se. Tényleg tök könnyen össze lehetett őket nyomni, és mégis nagyon stabilan tartanak. Egyedüli, trükkösebb része a csillagromboló összerakásának az a 2 felső panelrésznek a felhelyezése, de hogyha az egyiket már megcsináltuk, és rájöttünk, hogy mi a nyitja, a másik már egész könnyen megy, de azért óvatosan kell, hogy nehogy leboruljon az egész, már addig feltett rész. Méretre szerintem pont megfelelő, nem hatalmas, elfér a polcon, nem brutális 80-100 centis, amit nem tud hova rakni az ember, tehát helybarát is, egyben felességbarát is, tehát talán kevésbé morognak érte, árban is nagyon baráti, $50 kerül, ha jól tudom, a Joybrix-nél. Szállítást azt nem tudom, de hát az $50 az 20 000 forint sincs, 1751 darabos készletért. Szerintem ez is teljesen megéri. És ettől a kis apróságtól eltekintve, hogy más színűek itt a szélső borító elemek, szerintem egy majdnem tökéletes készletről beszélünk. Nekem nagyon elnyerte a tetszésemet. Egyben ez az első nagyobb Star Wars-os
készletem is. Még egy apróságot a Moltking-gel kapcsolatban megjegyeznék, lehet, hogy valakinek feltűnt az előző videóban is, hogy nem pont az ő logójuk van az összerakási útmutatón. Bizonyos licensz problémák miatt, nem tudom, hogy pontosan miről van szó, csináltak egy subbrandet, egy almárkát a Moltkingen belül, és több készletet belepakoltak, például ezt is, hogy elkerüljék az egyéb licensz problémákat. Ezért lett a termékkódja is egy picit más, ugye ez a JG, nem a 21072-es, ami eddig volt, ezért változott egy picit a matrica is, valamint más a logó is. Én köszönöm még egyszer a készletet a Joybricks-nek, ha tetszett a videó, akkor kérlek iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok le egy lájkot, a videó leírásában megtaláljátok a linkeket a készlethez, a Joybricks-hez, én pedig hamarosan érkezem a következő bemutató videóval. Mindenki vigyázzon magára, további szép napot nektek, sziasztok!